Bombite Club. Te már tag vagy? Mint tudjátok, Dániába jártunk. A devoltos események után Tomi, azaz Dán Krumpli, meghívott, azaz inkább meghivatott minket egy úgynevezett Mark Race-re a kis baráti körébe, a Söholt Racinghez. Ez tükörfordításban nagyjából mezőversenynek felel meg, de hívjuk annak ami, azaz baszatás a mezőn mindenféle szeméttel. Ha úgy tetszik, Need for Swift Mező Edition. Mindenki vesz egy nagyjából 50 000 forint értékű autót, aztán hajrá, versenyezzünk! Egy kicsit belekóstolhattunk a dán redneck életérzésbe, szigorúan a szó legpozitívabb értelmében, és reméljük sikerül átadni nektek is ezt a hangulatot. Nem veszünk a CMV-hez? Ezt megtettünk. A CMV méret, keci, ez már kajakra. Hoznunk kellett már egy kosarat, én tudtam. Nem fogunk elgötni pénzt, mert nincs. De... Ja? Ilyetet költjük, nem Ja, tényleg? Ja, jó, oké, rendben. Mondtam, hogy ugorjunk be a Biltimába, mert az jó lesz. Azt mondták, hogy nem veszünk semmit, mert nincs pénz. Tehát most a semmihez viszek egy kosarat. Anyád, ezért apák hátsó híd megkerülős. Zsiguli. Igen. De hogy ez így kut, 76? 76-os. Mennyi már a faszomba, gecéből olyan kéményt rittyentenénk, hogy bemutatom. És ezek az átalakítők, ezeket nagyon szerettem használni. Jó, mert ezt össze tudod muffolni. Így van. A paragidok, geci. Ezért én imádtam ide jönni, csak sose jutottam ki, úgyhogy nem költöttem el 100 000. Kedves Zsolt, még nem tudom, hogy ez a videó hol fog elkezdődni, nem mondjuk itt. Mondjuk ez az elkezdődése. Itt vagyunk Dániába, és előttünk látható a versenypálya maga. Tehát, hogy az ott. Azt mondja a Tomi, hogy itt szoktak így baszatni a srácok, és nem azt mondjuk, hogy meghívtak minket, hanem a Tomi meghivatott minket, vagy nem is tudom, hogy kellett hallani. Nem mondtuk, hogy jövünk, és hogy igen, akarnak egyet csinálni. Nagyon fontos, jövünk. Ez itt a részleg, látod? Van, bazd meg, itt biztos, hogy fölborult már egy-két autó. Moncs, ez te vagy. Ez te vagy, bazd meg. Ez egy down. Ott a másik részká. Kiszállunk, köszönünk a kedves fiúknak. Azt nézzük meg, hogy miből élünk. Nézzük meg, hogy what the fuck. A kollega megmutatta, hogy mi az immobilizer kiiktató eszköz. Itt. Ez a kisrácnak a kedvenc autója, úgyhogy... Last time we had this trouble, I remember now, we just deleted the codes from immobilizer, it should work. It worked. Maybe a little radiator problem, so maybe sometimes we put some glue, but it's not enough. This old Mercedes drift car, we repaired the cooler with super glue and it held up like 2 years. Ő a Dán Tomi, bazd meg! Nem magyar Tomi, Dán Tomi. It's called Terror Benz, the car at home. So, this is also kind of terrifying. This is terrifying because it's 11-year-old driving it. Yeah. Ajánlom figyelmetekbe a minőségi motorháztető kivágás. Viszont úgy nem annyira érdekli őket, hogyha mellé megy a víz. Azt mondta, hogy azért Terror Benz, mert egy 11 éves gyerek vezeti állandóan. Hogy vigyázni kell. Szép brigád. Szám, aki ott van, ő az Astrával jön, annak le van hegesztve a diffie. Hát az első kerekest is le kell. Persze, le kell, hát az van. Na nézzük, mit tud a kisrác. Mutatják nekünk, hogy milyen a pálya. I'm ready. Yeah, but how long have you been driving? Since I was 9. Nice. It is very muddy today. Yeah. Nice one. It's a good Mercedes. Yeah. Milyen volt? Ügyes a kisrác. Csúszik, mint az állat. Hát azt látom. De jó, menjél. Várjál, hozom a sisakot. Some practice on the sim, he practice here. Yeah. Maybe because every lap is different, I guess. Exactly, and the grip is different everywhere, every day. Yeah. We try something new all the time. Yeah. Már be van baszva korán reggel.
Ügyes a kisrác amúgy. Kéne még egy kis kormányszög, és a geciókat lehetne, de hülye 90 fokról úgy visszahozta, hülye beszart, nagyon komoly kis csávó. És akkor ismét Billundból, gyerekek, a The Vault Experience Centerből. Hát szerintem szívünknek talán a legközelebbi termékcsoportja, itt látható mögöttem, a McLaren Staff gyakorlatilag. Egy csomóféle fajta táskát már láthatatok nálunk is, ugye én is ezzel járkálok, a Mancs ebbe hordja a cuccait, stb. Na de, idáig gyakorlatilag ez a 2 darab gép volt McLarenből. Na akkor egy kis frissítés, jön egy DCF 921 gyakorlatilag, itt 92 M néven fut, tehát sima 5 amperórás aksival fogják adni. De az is McLaren-es. McLaren-es természetesen. Lesz nekünk egy sarokcsiszolónk, ami gyakorlatilag egy DCG 405, és ha jól gondolom, akkor ő egy DCD 900 környéke, tehát hogy egy picit erősebb csavarokat kell izélni, és remélhetőleg, nagyon remélem, mire ti ezt látjátok, addigra már itt-ott talán már elő fog tűnni, de lehet, hogy nem. Szerintem remélhetőleg műhelyünk dísze lesz. A McLaren-es szerszámos kocsi. Remélem, hogy a McLaren-es láda alsó fiókjába ők lesznek. Egyel fölöttebbi fiókba az új öcsi széria, én csak úgy fogom hívni, ne haragudjatok, az öcsi széria, hát szerintem, ha mindjárt tovább fogunk menni, akkor még mutatok nektek majd egy-két okosságot, de ahhoz tartsatok velünk legközelebb is. De figyelj, nem vitték túlzásba. Kitöltötték a hézagot. Na gyerekek, ez táki-máki. De csináltak egy kis helyet, hogy könnyebben le lehessen venni a diffit, vagy hát nem is tudom. Hát lehet amúgy. De figyelj, működik, jó. Csőhosszabbítás, az nagyon komoly. Hát így jöttek. Ekkora darabok voltak a srácoknál. Figyelj. Egy ekkora és még egy ekkora. Nem jó helyen élünk, mert lenne egy ilyen rencsünk, vagy nem tudom mink. Hát szerintem hasonló tákimákikat látnátok ti is, meg ide szétvágnánk a lakókocsit is. Hallani versenyre, ott hát az a T3-as az meg a legjobb. Ez egy kiváló setup. Kangwheels kompatibilis lesz. Nem tudom, ki írta alá. Itt szoktam vinni a kisrácot. Aha, látom, nagyon be van izofixelve. Ilyen nyilván rendes drift csapat, Aha. és így járnak versenyre, hogy egy Hogy az autó itt. egy meg ott, és De erre a remek eseményre hoztak ilyen csodálatos gépjárműveket, mint ez a T3-as. I really like the setup. Great. Ez csodaszép, ez már mikor megjelent, akkor tetszett, bazzeg. Alig-alig rozsdás. Szerintem ez fajtája büszkesége. Miért van? Hát, mert hogyha vennél magaddal valakit, akkor értem. lehet. Vagy csak kitámasztja a vezetőülést. Az is lehet. Ez hátul hajt, úgyhogy ez nagyon jó. Húhajt. Ez elindul keresztbe, Soha nem áll meg. soha nem fogod meg, és cserébe tapasztalhattad te is, Igen, azért igen. elég olyan fura a pálya. Igen, Dobál egy kicsit. Ja. Meg azt mondja a kisrác is, hogy ugye nagyon sáros. Igen. De hát nézd meg ezt a másik. Hát az is maga szépsége. Hunyadi szonáta. Megtargoncázták. Hát egy párszor. Itt nem sikerült a targoncázás. Ezen a részen. Figyelj, most így azt tudom mondani, hogy ha nevet kéne adnom ennek a brigádnak, akkor a Rusty Racing lenne. Tehát ez figyelj. Recycle Racing. very powerful machine. Nope. Still going. Yes! FIA approved néstartó konzol. I need to put this plate in to hold the gas pedal. What is the white switch? I think it's for the heating inside. Okay. Maybe to adjust it. Úgy látom, a szervó nem nagyon működik benne. Ki van nyilvánosság is? Épp arról beszélgettünk, hogy egészen másképp szocializálódtak itt, hogy gyakorlatilag nincs szociális életük. Igen, nekik ez van. Ez, ami itt van, Nem. ez sem megszokott, tehát ez Ja, értem. nagyon-nagyon nem megszokott. A Dán, tehát az átlag Dán család, aki nem ilyen,
az inkább az, hogy évente elmegy Kényelem, egyszer vagy nyugi. kétszer nyaralni, dolgozik 37,5 órát, és akkor ez hükli, tudod, mondtam, majd kiírjuk ide a videóban. Kényelmes. Ilyen kényelmes, olyan kozi, és akkor úgy el vannak vele. Inkább van ez a úgynevezett janteló, hogy mindenki legyen egyforma. Ez a... Szocializmus. Inkább több kommunizmus. autód, Hát egyébként Inkább igen, kommunizmus. inkább kommunizmus. legyen neked több autód, legyen mindenkinek egyforma. És abban a szempontból működik, hogy nincsenek ilyen kiugró milliárdosok, mint máshol. Tehát nem akkora a szakadék mondjuk Nem az akkora a emberek között, mint szakadék. nálunk. Talán még van Középosztály. bár azért itt is kezd egy kicsit eltűnni. Ez a közösség, ez megteszi ezt, de hogy amúgy szerintem otthon is nagyon nehéz találni olyan közösséget, aki ezt megoldja, érted? Igen. Ez inkább azért is van, amit én itt vettem észre, hogy itt van annyi bufferre az embereknek, van annyi tartalék, hogy nem hiányzik az a 5000 forint, amit én beletankolok most abba az autóba, és megyek, és odadom a haveromnak is. De én azt vettem észre Magyarországon sokszor, egyszer egy baráti társaságban valaki csinált egy ilyen meglepetéspartit, és hogy hát ez nekem mennyibe került meg itt, amit... Igen, Ezt sose hallod, mert nem hiányzik az a kicsi, de valaki, aki hónapról hónapra él ott, az... mi például, én legalábbis olyan vagyok, hogy ameddig van, addig gyere és élvezte is, mert engem boldoggá tesz az, hogy te nevetsz, hogy ő nevet, ti nevettek, hát hiszen azért csináljuk ezt az egészet, és mi jól érezzük magunkat, az, hogy közben fölvesszük és röhögtök ti is rajta, az már csak egy plusz dolog, nem? Ja. Igazából nem erről kéne, hogy szóljon, hogy jaj, milyen szerencsések vagytok, vagy a fasz vagyunk szerencsések. Csak megoldjuk, így van, megoldjuk. Menjünk trailertől. Az sem mindennapos, hogy ilyen valakinek van pénze egy dupla autótérre, meg egy 7,5 tonnás teherautóra, hogy kimenjen versenyre. Nyilván. Csak Meg- kérdés, hogy százalékosan hány ember találsz otthon, meg itt. Ja, Ennek erre van. igen, egy kicsit többet találsz. Igen. Nagyon jó. Mi ez? B6? Igen, B6 asszony, és ez csodálatos passzúj. Oda nézd. Mancs, te megérkeztél. Csomagtirajtó elrohadva. Mondom, Rusty Racing. It is diesel? Yeah. Of course. It's a 2.0. Ami neked is van a Turámba. Van a- This one has also driven 2 or 3 years. Invincible. Yeah. VV. Oh, apparently not this one. It's that one. We have a guy that did his old Mercedes drift car. He made it immobilize all and hardcore and everything. Yeah. It made like flames and up from the hood from a diesel. It was cool. I have Black Smoke Racing Danish version. always. It has stock ECU, and it's all he's talking about all the time. Can I get another ECU so I can get some flames? Yeah. And S13, which engine you have? It's 13. No. That's not an S13? No. No? Nem S13? Nézzük meg. Ez nem S13. It's Burnout. C31. Oké. 300 CX. Az igen. 300 ZX. Igen. 31. Which engine? Oh, stock VT30 ET. Exhaust system from Biltema. Of course. Megtanultam, haver, megtanultam. Biltema. You will see. Biltema is We call it the Blue Temple. We go there every Sunday. Oh, El Camino. Aha. Yeah. And this is how it looks stock. Oh, perfect. This is, for summertime cruising. My wife, she has the original Skyline that you see. 350 Z. Ez a feleségének. This is for the summer. And we have a lot of shit. No. Yeah, it's not shit. It's not but- shit. No. My son drives this SUV around, also doing fun in the forest. And the neighbors so far, Okay. and we know them. So sometimes they just call and say, "What the fuck are you doing?" And we say, "We are making noise." And the guy living right at the end of my road, this is one of the drifters. Okay. So he just say, "Oh, they are having fun," and then he comes. Yeah. He's in the cave right now. Oh, yeah. A new cave. You know, every time he gets a new girlfriend, he gets into the vagina cave okay. and never comes out. And this is for the El Camino. Yes. This is my father's project. He's been doing that for like 10 years now. Ezt én hegesztettem. A hegesztéseket nézzétek meg, biztos láttatok már ilyet, hogy a
drunken mexikán hogyan hegesztve. Ja, hát az... Igen. Borzalmas, és ezek így mennek. Igen. Ferrari is the same. Mint hogy Basically. Yes, and I have a lot of old mopeds, motorcycles, and this is drifting stuff. I have a trouble with marketplace, you know. An addiction. Oh, I need that! And it stands here. Lisi syndrome. Yeah, we have a friend, Lisi. He does the same. Yeah. In some normal engine. Yeah. Bike engine. But this is for Bike engine, yes. But this is for cutting grass. You can cut the grass faster. Very fast, yeah. Ismét egy újabb befutó. Skoda from Marketplace, of course. Yes. Yeah. And this one, it arrived this night. I woke up, I got a new car. I don't know who it is. Jó passzolj. Ez elég hatékony. And this is the charge pipe, intercooler. Yes, of course. What do we need? Anti-lock system. Nem melegszik. You get water here, fancy water. Yeah. Saját ökoszisztémája van a Passatnak, csak szólok. Ökoszisztéma. Tehát figyelj, ez patika. Hát ez szinte új. Ez tegnap még ment. Yeah. Is this something new for you? Or? Mondom még, hogy 50 hogy. Ez is TDI, hogy jól fogyasszon. 2 liter TDI DSG. DSG-s Insurance write-off car. Figyelj, akkor egy jó kis túr a környéken. Egy Dán Safari. Mondanám, hogy bekötöm magam. De mivel? Hát kösz! It's incredible that it doesn't break. There's another guy that owns the forest, and we're not the best of friends. So we borrow it sometimes. Okay. Reméljük nem törik ketté. Igen. Most elmegyünk egy roadtripre az erdőbe. A barátja erdőjébe. Igen. Yeah, we are coming through the Mexican border now. Feels like. And if we meet the neighbor, just smile and wave, I guess. Just run. Itt tudnak élni. Legfúbb részig. Régen valószínűleg szólt a zene is benne. Nem tudom, lehet, hogy valaha egy ilyen szexbusz volt valakinek. Akkor megyek a pályán is egy kör. Igen, nekem ez gyanús. Nagyon gyanús. Úrjad a sarat, basszam meg az anyádat! He liked it? Yeah. Okay. Very happy. It was very alarming when you two jumped off. You thought, okay, now it's crazy. We just think that we have seen the track before. Yeah. I just thought, if he drives on all those bumps, we would fall off it. Such a great car. Actually, we got it for free. It was used for chickens. And he was like, if you can move it, you can get it for free. And I was like, what is it? He was like, I don't know. It's a red car. Yeah. And he sent me a picture. I was like, Yeah, we need it. free? We need that. Most mindenki megy egy kvalifikációt, aztán meg egy verseny lesz. Jön a diszkós autó. Szerintem ez el van romolva. Kanyarfényszóró működik. Az igen. Nagyon volt az asztal, hülye vagy? Győzelem vagy halál.
annyira dobál. De ugye, rendesen erős az autó. Igen, azt lehetett érezni. De jó volt, nem? Rendesen erős a kocsi, csak hát dobál gecire, meg ugye nagyon hiányzik a kézi. Az meg, igen. Az nagyon hiányzik, az nagyon kéne bele. Annyi van, hogy te az egy pályából csináltál 4-et, mert gyakorlatilag lehetetlen éveken mentél. Ott is rángattad a kormányt, ahol nem kell. A tea elkészült, alul lehet igénybe venni. Ez jó! Tetszik! Mi a projekt? Eltört a féltengely csukló. Most az van, hogy a rudat oda kell hegeszteni a csuklóhoz. I just remembered the snacks! Yeah. Le kéne vágjuk szerintem a gumiharangot róla. Ball joint or the rod? Everything. Potyog a golyó. Igen, akkor a kosár tört szét. Problem. It's a big problem. De hogyha ide raknánk valamit, ami akár még csak kisebb is, És azt oda hegeszteni. Nem elég. vagy azt oda hegeszteni. Az mondjuk jó, egy másik féltengelyt valahogy belehegeszteni a faszba. Ennél Trigax. Volkswagen? Ja, yes. Nem, hanem levágjuk. Altså, vi svejsen. Altså, vi slutter ned, så ned. Táki, Máki. Nem van Eszterga. Ja. Hát akkor úgy érzem, le fogják esztergálni a megfelelő méretre. Den skal være cirka... Mondd neki, hogy az illesztés az H7-es legyen. Han siger, at den skal være H7 tilpasning. Okay. Ved du, hvad det er? Ja, majd kívül körbe van. Veri jó Táki, Máki. Figyelj, ott készül az izé. Eszterga. Ez az. Nagyon milyen folyik szép is. olaj. Tehát ez új olaj van benne, az. Oké. Custom CV joint 1000. This must be the definition of junk building. It's true. Tehát most ez akkor innentől hegesztett diffis és hegesztett féltengelyes. Duplán hegesztett féltengelyes lesz. Kilőtte. Ki kell cserélni ez amúgy. De mindenképp. Hegesszük le azt is. Aztán. Amúgy ezzel be is tudjuk csorozni. Nem is kell behegeszteni, mert ez befogja. Hát, az el fog forogni. Bevántossuk. Igen. Yeah. Szeretné, hogy a kicsinek a féltengelyt. Jó. Aha. Jó. Ja, de fin. Két pontot is adunk hegesztve neki. lesz, bazd meg, mondjuk egy féltengelyt kompletten kell cserélni, nem dráma. Jó, csak hogyha Nem csak nem tudják féltengelyt. kiszedni az agyból, Hanem agyat is. Igen, akkor. az már a Future Dánok problémája. Így van. Ezt kell összetiknyózni, Igen, oda kell egy izé. meg kéne egy kis zsír, ha úgy van. Tehát, hogy mi is történik itt. Van egy törött Opel csuklóm. Hogy nem találtak itt a műhelyben egy vadonatúj Volkswagen csuklót, amiről most le lett esztergálva ugye a... mi ez? A bordázás. És most az van, hogy először kell csinálni egy központosítót, hogy ő ott jó legyen. Aztán, ha megvan a központosító, akkor levágjuk ezt a bordázott részt, meg ezt, begyököljük, összehegesztjük, és ez nagyon vicces lesz, ha ez kibír 2 kört. Szerintem nem fog amúgy. Vedd! Ez a kép az meg, hogy ott tiltás van az autó, ott a kis kosárból beszél a Dán nénitől a Zsolti a kenyére, miközben bebúszterolja az autót. Tökéletesen egészségesnek hangzik a motor. Azért kötött itt ki. Azt mondja, jó, azt nem tudjuk, az mennyire volt mélyen benne. De azt én láttam, hogy fél centi. Jó, ez a mértékegység, láttam. Láttam, hogy fél centi. Most ha ez nem elég, bazd meg. Ne haragudj. Nem jó ez. Hát a saját csavarjával fel tudjuk úgy. Igen, hát azért nagy segítség, amikor van egy ilyen avató otthon. Valaki, aki ért hozzá. Na ja. Always working. Na, show me. Tiku. Hát most egy pici van benne, az kurva nem érdekel. Mondjuk
Na Tomi, hihegeszt. Ma nem akarsz ilyen szép ruhába izélni. Hát, ha nem muszáj. Nem muszáj, akkor nem. It's enough for us. Yep. Perfect. You know, Az egy ilyen 2 újnyi feltöltve. Ready to rumble. we don't know how long, But rumble. but rumble. 15:30. We need to have it ready. Oh, We have a heat. We have a deadline now. Oh no. Megölik egymást itt mindjárt. Említaj, de hát... Nem, még nem. De Vagy légre állítottam. Szemre. Az úgy egész jó. Eye measurement is 100%. As usual. As usual. ezt én elfogadom. Hát ez bőven, hát a gyári nem ilyen. Igen. Két kézzel fogjam. És kicsit húzogasd a végét. Úgy, igen. Inkább a húsok. Ja, igen. Ide húzd át, Ja, hát húzd ide át, nincs is nagyon mit hegeszni. húzd át, igen, és húzd át, jó? És ha nem sikerül, akkor Akkor el fog törni. igen. Igen, jó legyen. Ez ügyfél itt már mögötted, úgyhogy Én negatív, mert a fár nem megy át. Nézem. Ez nem? Perfect. Bazd végig. És utána majd a roothoz még jó erősen. Igen, egy duplán, igen. Várjál, arrébb húzzuk. Nem, most még itt megcsinálom, mert lefelé. Jó, nyomad. Szerintem ilyet se sokan csináltak még. tegyük meg a tippeket. Hogy hány kör fog bírni? Olyan lesz, mint egyszer. Jó, másikot, gyere át a túloldalára. Jó, az majd maradékot- bejáratja A magát. maradékot úgyis rá szoktam tolni ide, izére azt a hajóra. Hát kimegyünk és megnézzük, hogy történt-e valami ezzel a gépjárművel. Ha más nem, akkor legalább egy kerékhajtású lesz. Lehet, hogy itt hagyom nekik. Hát igen, úgy látom, hogy eznek sok értelme nem lesz hozni. Ja, le kell szorítani a csomitartót. Ez a plan B. Fia approved. Na erre kíváncsi leszek. Szerintem te is. I think it works. Was this car that had the fastest lap time before? Really? Atten. Den kan ikke. Mi mindent megtettünk, nem rajtunk múlt. Ennyi. Ez most belül tört fel szerintem. Ez most Mindenhol. Igen, mert most nem is hajt egyik Egyszer oldalt csak se. tak, pattant egyet és... Hát ez ilyen. You're doing 5 rounds, Yes? 1 joker lap. Go down. Yes, yes. More comfortable. Much better. Perfect. Air condition, everything works. Everything. Várjál. Egyszer nem látok. Hát ez kitűnő szórakozás. Hát figyelj, gázreakció az a nem és a nem. Was it fun? Yeah. It drives bad. No, it's perfect. Hát sok sikert nekünk, gyerekek!
ezt a rakás szart. Az a baj, hogy tudod, mit csinált? Mindig ott lent. Igen, fulladt meg. igen. Fölfele már úgy jött, mint a gép. Én kurva jó volt. Rád támasztott a Yaris. Az jött végig mögöttem. De jókat ugrat egyébként, tényleg. Ugye? Jaj, akkorákat repül, mint az állat. It's a good dog shit. It's a good dog shit. Hát sok ilyen hülyeséget mindenkinek. Mondanám neked is, hogy sok sikert, de nem lesz sikerélményed. Tényleg nem látni semmit, geci! Az vagy Ávid? Vigyázz rá, jó? Olyan szaga van, mint aminek beállt volna a dugattyúja. Valamilyen apróbb hiba, amit meg tudunk hegeszteni szerintem. Át se fordul a motor. Úgy érzem, ennek az autónak vége. Hozzunk valamit, amivel ezt kihúzzuk. Amúgy ez meggyulladt. Ez nem biztos, hogy jó nekünk. Gondoltam, ha több gázra neki, akkor egyszer csak elmúlik. Problémája. Nem volt el. Can start again? Nee, that's a fest. Hát, ha beindul. Ez beállt, mint a szög. The engine is stuck, I guess. Azért tedd be sebességbe, amikor húz. Hát, ha nem mondom. Hát, ha beindul. Figyelj! A versenyautót megtart neked. Támasz ki jobbra-balra, oda a két sarokba, nem oda, előrébb. Oda, és ide nagyon kapaszkodjál. Olyan ez stabilabb, mint az előző párkapcsolatom. Nice job! És bazd meg, mikor megáll, akkor sérül meg a barom. Gyere, mász ki! Egy luk, bazd meg! Szerintem az enyhe kifejezés, hogy a Tomi itt a brigád bohóca. Na de se baj, megnézzük, hogy ugrott a Tomi. Meg akar halni. Ez bentről jól nézett ki. Jó volt! Diffi. Lefogazott. Aha. Pillanatra megmozdult. Kész, jött a következő. Jöhet a következő. Annyi, hogy a BMW Diffi olcsó. El is tört. De már Helgi, Aha, ennyi. Mondom én. Destroy all the cars. broken. Yeah. Kettesbe tudja. Ráz a gumit? Centírozd ki? Esztergáld le? Így jó. Itt készül. Igen. Nézd meg, ez Azt hallom. Magyarországon még futna egy szezont azokon. Ez akkor most vízkáros? Ne haragudj. Ez most eléggé ott alul, ha megnézed. De éppen a torpat.
nyilván. Véletlenül meghúzta. Azt is. Milyen elegánsan kiállt, nem? Igen. Elrendezte a terepet, és elhagyta a terepet. Nagyon köszönjük a Szőholt Racingnek az élményeket, reméljük visszajutunk még hozzájuk valamikor. Most hétvégén pedig ne felejtsétek el, Debrecen Drive. Zsolti, a kabrinátorra és a cső MV-vel mindenkit szeretettel vár.